Oké, itt vagyok most én, aki megpróbál neked segíteni. 5 olyan eszközt hoztam, mivel te is el tudod indítani a tartalomgyártó ügynökségének, és a legelső videóját le tudod gyártani az ügyfeleidnek. Üdvözöllek srácok titeket a legújabb videómba. Aki nem ismerne, bemutatkozok, Kovács Balázs vagyok, 18 éves és egy tartalomgyártó ügynökségem van. Nagyon-nagyon fontos nekem az edukáció, ezt már többször is hangoztattam, és azt, hogy folyamatosan tudjak akár nálam idősebbeknek, nálam fiatalabbaknak, vagy akár velem egyidőseknek olyan információkat átadni a vállalkozásról, illetve a tartalomgyártó ügynökségemről, amikből tudnak tanulni és fejlődni, vagy akár akik még most kezdenek bele ebbe az egészbe, azoknak tudjak olyan hasznos információkat mondani, amik majd segítség lesznek nekik az elinduláshoz. Ezért ma hoztam 5 darab olyan eszközt, amely biztosan fog kelleni a kezdetekbe, hogyha szeretnétek egy ilyen típusú vállalkozást, de mégis megfizethető, nem drága, annyira. Hát annyira, igazából ebben a területen minden eléggé nagy budgetes, viszont amik itt előttem vannak, ezek nagyon sok az én kezdő eszközeim, és próbáltam olyanokat összeszedni, amik tényleg valamennyire megfizethetőek, nem a profi kameráról beszélünk, hanem például az első eszköz, ami szükséges lesz, az a mobiltelefonod, ami ott van a zsebedbe, és tud már egy olyan képet és egy olyan minőségű videót készíteni, mivel te is el tudod kezdeni gyártani az első ügyfeleidnek a tartalmakat. Igaz, nem egy profi kamera, viszont ahhoz, hogy elkezd és megtanuld az alapokat, ahhoz ez tökéletes lesz. Ha később szeretnél fejlődni, akkor beruházhatsz egy középkategóriás kamerára, egy viszonylag átfogóbb objektívre, amivel el tudod kezdeni gyártani az első saját tartalmaidat, viszont a kezdetekben szerintem egy telefon, ami már a mai világban olyan minőségi kamerával rendelkezik, ami talán egy pár százezer forintos kameránál nincs ott, főleg az újabb modellek, de a korábbi modellek is egyébként eléggé jó minőségű kamerákkal rendelkeznek már, szóval abszolút ezt tudom ajánlani, egy nagyon egyszerű telefon is már tökéletesen megteszi, és ki tudja helyettesíteni a legelején a kamerát. Ami második eszköz, és fontos lehet, az szerintem menjünk a laptop vele, mert az fog kelleni. Igazából látjátok, egy viszonylag egyszerűbb számítógép, ez, laptop. Ez az én első laptopom. Igaz, már most nem ez van használatban, viszont abszolút egy olyan laptop, amivel egyébként el tudsz kezdeni vágni, hogyha kisebb, apró vágásaid vannak, amiben nincs szükség nagy effektekre, vagy bármi ilyesmire, akkor ez egy tökéletes választás lehet. Nem is tudom, egyébként körülbelül 4 vagy 5 éve vásároltam még ezt a gépet a legelső ilyen összespórolt pénzemből, szóval ez volt a legelső kis cucc. Nem fogok tudni semmelyikről olyan óriási technikai adatokat mondani, ezt ne várjátok tőlem, ez nem egy tech videó, ez inkább egy olyan videó, hogy mik azok az eszközök, amik kellenek a kezdetekben az elinduláshoz, hogy el tud kezdeni gyártani az első ügyfeleidnek a tartalmakat. Úgyhogy ez biztos, hogy nem arról fog szólni, és biztos, hogy nem fogtok olyan információkat kapni, hogy milyen technikai megoldások vannak benne, vagy én nem tudom, de ez itt biztos, hogy nem lesz. Menjünk is tovább. A második, vagyis azaz harmadik eszköz, az egy mikrofon, ami egyébként most nekem ide van csiptetve és veszi a hangot, de egyébként, hogy kicsit tudjam így szemléltetni, itt van egy mikrofon, és ez szükséges lesz a jó hangminőség érdekében. Az egyik legfontosabb dolog a jó hang, és utána majd a jó kép, de azelőtt pedig a jó tartalom, de most a technikánál maradva, szóval a hang az egy nagyon-nagyon fontos dolog, és ezért ebben mindenképpen érdemes beruházni. Számtalan mikrofon van a interneten, én nem fogok most konkrét gyártót mondani, mivel ez nem egy tech videó, nem is szeretném túlelemezni, mivel nem is tudnám, én inkább felhasználni tudom jól, és nem a technikai adatokba fogok tudni olyan információkat nyújtani nektek, ami talán érdekel titeket, ezt keresétek meg az interneten. Szóval a mikrofon fontos, kelleni fog. Ami még kellhet, hogyha már mikrofonnál járunk, egy nagyon-nagyon egyszerű, vezetékes
fülhallgató vagy fejhallgató rátok van bízva. Ez azért fontos, hogy visszahallgassátok a hangot, hiszen bármilyen technikai probléma lehet, ahogy szoktuk mondani, ez egy technikai sport, úgyhogy szóval abszolút nem kell egy olyanra gondolni, hogy egy extra fülhallgató, fejhallgató kell. Ezzel kezdtem, ez a legolcsóbb 1000 forintos kis kábeles fülhallgató, amit találtam egy hipermarketbe, úgyhogy ezzel kezdtem, tökéletesen megfelel, és utána majd szépen egyébként tudjátok ezeket fejleszteni. Az 5. eszköz az a lámpa. Ez megint nem feltétlen egy nagy beruházás, és nem is egy komoly lámpa, azért hoztam ezt ide, hogy ezt megmutassam. Ha jól emlékszem, egy ilyen 10.000 forint volt. De lehet, hogy sokat mondtam. Úgyhogy, és mai napig egyébként jól muzsikál. Szóval én szeretem ezt a lámpát. Nem ez a legerősebb lámpa, viszont arra, hogyha kevés fény van, és esetleg kell egy kis segítség fény szempontból, hogy nagyon sötét a hely, akkor ez tökéletesen megfelel, és biztosan, hogy ki fogsz tudni egy olyan anyagot hozni a videódból, ami utána az ügyfélnek is tetszeni fog. Inkább felhasználó oldalról közelítem meg ezt a dolgot, és egy olyan támpontot szeretnék adni ezzel, hogy itt vannak ezek az eszközök, amiket látjátok, összeszedtem nektek 5 alapeszköz. Ez persze lehetnek még olyan eszközök is közte majd a későbbiekben, amiket majd utólag tudtok fejleszteni, és nem biztos, hogy mindenkinek ez lesz a kezdőeszköz, de én azt gondolom, hogy ez az a 5 darab eszköz, ami azért kell, hogy el tud kezdeni gyártani a legelső videóidat a ügyfeleidnek, és utána ezekkel az eszközökkel majd tudsz majd annyi pénzt csinálni, amiből tudod fejleszteni az eszközödet, eszközparkodat magadnak. Igen, nem ezekkel az eszközökkel dolgozok már most, viszont bár mondjuk igazából ez pont, hogy használom még most is, ez csak egyébként egy mikrofonjel, ezt mondtam, hogy csak a ismertetés szempontjából, hogy el tudjátok vizuálisan is képzelni. Hoztam ide, szóval ezt még most is használom, meg hát a telefonomat ezt nyilván használom, de most már egy kamerát használok, amiben éppen ezt a videót is veszem fel. Arról is csináltam volna videót, vagy azzal is csináltam volna videót, de arra gondoltam, hogy inkább egy olyan példát hozok, bár egyébként talán már a mai új generációs telefonok még drágábbak, mint egy középkategória alja lévő kamera, úgyhogy lehet, hogy ez egy rossz szemléltetés volt. Igyekeztem egy olyan példákat hozni, ami talán egy spórolt pénzből is össze lehet tenni, és el tudod kezdeni a legelső videóidat. Tényleg, ha van kérdésetek, akkor hagyjátok itt kommentbe, igyekszem mindegyiket megválaszolni, és segíteni ezzel is, hogy te is el tudsz kezdeni a legelső tartalomgyártó ügynökségedet, és a legelső videóidat le tud gyártani. Tanuljatok minél többet, olvassatok utána, mielőtt bármit is vesztek. Szóval, ja. Ennyit akartam röviden, remélem segítettem, hogyha valami kimaradt, akkor tényleg komment, és találkozunk egy kövi videóba. Köszi srácok a mai figyelmet!